Amikor azt hallod, hogy abszolút szerencsétlen és inkompetens az élethez, mi jut eszedbe? És ha azt mondod, hogy a fiatalabbik testvéred, akkor a kutya meg a macska rúgjon meg. Nem azért mondom így, mert próbálok kedves lenni, hanem legfőképpen azért, mert jó fiúként kéne viselkednem, ha szeretném, hogy a YouTube támogassa is az alkoholizmusomat. De témára visszatérve, rengeteg embernek ugrik be a WWF logója, ahogy az abszolút egyenlőség szimbóluma, mert hogyan tudná valakit rasszistának hívni, amikor fekete, meg fehér is? Ja, várjunk. Minden esetre a pandáknak a legnagyobb hírneve az az, hogy valami rettenetesek abba, hogy saját maguk legyenek, és ezt túléljék a fajukkal együtt. Addig a pontig, amíg az emberek már megkérdezik a medveségüket. Medvének nagyon is medvék, viszont a fekete-fehér bambuszfogyasztó élő cukiság privilégium neve ellenére még csak nem is panda. Frédéric Cuvier, francia zoo és paleontológus 1825-ben nevezte el az eredeti vörös pandát, és ezzel a panda családot, avagy macska-medvéket, amik nem is medvék. Viszont az óriás panda, ami a tényleges neve nem pedig csak panda, később lett leírva és ezzel elnevezve fekete-fehér medvének 1869-ben. Viszont rá egy évre kicsikét szegényes kutatások miatt azt állapították meg, hogy nem medve, hanem közelebb áll a pandákhoz, vagy macska-medvékhez, ami megint hülyesség volt, és ezért lett az óriás panda, mert elvileg a nevében azt mondja, hogy nem medve, hanem macska medve, ami nem medve, pedig a panda ténylegesen csak a legcsökönyösebb medve, amikor a túlélésről és a fajfenntartás ellentétéről van szó. No de ha ilyen alapvető, általunk kitalált és használt dolgokkal sem vagyunk tisztában, mint a nevek, akkor meg lehet, hogy van valamiféle magyarázat arra, hogy az óriás pandák miért rosszabbak a túlélésben és szaporodásban, mint az én degenerációm, vagy netán az egész helyzetről egy teljesen másik állat tehet megint. Na kezdjük az egészet a legelején, aztán beszélünk az előzményekről később. Megszületsz egy pöttön pandaként a tesóddal, és még csak teljes mértékű rózsaszín antiprivilégiummal áld meg a világ. És olyan 2 hetes korodban kezdett kinöveszteni az Amerikában sokat élő dupla privilégiumot, mellyel nem érsz túl sokat Kínában, de mivel panda vagy, ezért ez a vicc még lényegtelenebb, mint egy dögös bombázó egy meleg bárban. Meg a tény, hogy panda vagy, megáld minden privilégiummal a másik mackó által. Még csak nem is látok semmit, meg még mászni se tudtok, de már is kérdezi a játék tőled és a tesótól, hogy fej vagy írás, mert a többi rokonotokkal ellentétben, ahol 2-3 bocsa minimum, az óriás pandáknál csak egy maradhat. Kivéve ha fogságban született Charlie Chaplin színezésű mackókról van szó, mert az anyuka hasonlóan, mint a tied, nem tudja megkülönböztetni a kölykeit, szóval ha több bocs jön a világra, akkor a gondozók itt meg ott cserélgetik a bébiket, hogy mindkettőnek meglegyen az anyucizás. Egy másik hasonlóság, ami ismerős lehet számodra az édesanyáddal, mind ember, mind pandaként, az a méretbeli különbség. Egy átlagos ember anyuka csupán 20-szor akkora, mint a világra hozott pulyája, de az óriás pandáknál, meg a te Oké, most már leállok tényleg ezekkel a viccekkel. Az átlagos óriás panda 600-szor akkora, mint az újszülöttje. Tudjátok, azt szoktuk mondani, hogy kecses, mint elefánt a porcelánboltban, annak ellenére, hogy egy elefánt kecsesebben képes bánni az ormányát használva szinte bármivel, mint egy panda a babájával, mert miután pöttön panda énednek szerencséje volt abban, hogy muter ne téged hagyjon megdegleni, utána folyamatosan jó, igazából néha újra és újra kérdezi a fej vagy írás kérdést a rendszer, mert anyuci simán képes véletlenül összelapítani. Csak hogy adjon egy emlékeztetőt egy másik kínai emléknek, ami nem történt meg. Éljen sok ACCP, no meg a vezető mackórokon! És figyeljétek meg, hogy ideges leszek, meg meglepődök, amikor a YouTube nem tartja ezt a videót családbarátnak. Minden esetre sokat kell még nőnöd, szóval az első 5-6 hétben akár meg 10-szerezed a méreteidet, majd 2 hónapos korodtól fogva körülbelül 74 grammit nősz minden nap, amíg el nem éred teljes medve méreteidet. Összehasonlítva a magukat megváltónak gondoló szőrtelen pszichocsimpánzok körülbelül 17 grammot nőnek naponta hasonló korban, ami 1 éves korra lelassul körülbelül 9-re, és ott is marad, persze ez csak a természetes növekedés, nem pedig az, hogy egy kövér fasz vagy. Ez a gyors növekedés szükséges annak érdekében, hogy legyen esélye a túlélésre, tekintve, hogy anyu nem a legokosabb, a pandák jellegzetes diétája miatt, ami egyszerre üvölt egy hazugságot, meg egy igazságot az embereknek, hogy kell segítség, meg ne gyere a közelembe. Hogy melyik arra rájössz később, ha tovább nézed a videót. Szerintem azzal nem mondok semmi újat, amikor elmondom, hogy az óriás pandák diétája nagyrészt bambuszból áll, ami olyan szinten nem tápláló és nem emészthető, hogy annyit látsz a felmenőittől, vagyis inkább csak anyától, mert a pandák nem társas lények, hogy napi 16 órában csak eszi ezt a nem emésztésre szánt kivégzésre alkalmas növényt, nem számítva az itt meg ott alkalmon kapáson, amikor talál egy dögöt vagy egy legyengült állatot, mely fogyasztásra alkalmas, de példának okáért előszeretettel vadásznak szirti pocoknyulakat a pandák. Nem mindennapos gyakori esemény, de előfordul.
Mindezek ellenére a kaja nagy részét bambusz teszi ki, mely tökéletesen bizonyítja, hogy egy túlzásba vitt növényi étrend mit tesz egy mindenevővel. És igen, ez a még kevésbé optimalizált vegán étrend az indok, amiért kérdezés nélkül minden panda egy egyke. Annak ellenére, hogy a nap 16 órájában annyi bambuszt tömnek magukba, amennyit csak bírnak, az energiabevitel relatív kicsi marad, melyet a természetnek kevesebb anyatejjel és kicsinyítések kellett kompenzálnia. Több helyen is. Az egyikre még visszatérünk, de egyelőre maradjunk annál, hogy a bambusz étrend konkrétan zsugorította a pandák agyát. Annak érdekében, hogy tudjon lépést tartani a kevés energiabevétellel, ezzel konkrétan és objektíven a leghülyébb medvévé téve őket, bár a kicsi agyukat kompenzálják a megáltalkodottan hatalmas harapásukkal. Az alacsony tápértéke ellenére a bambusz nagyon sok protein tartalmaz, mely miatt a pandák proteinbevétele vetélkedik a különféle macskafélékkel. Nem beszélve arról, hogy a bambusz nem egy pihepuha növény, szóval annak ellenére, hogy a panda cukisága miatt van favoritizálva az emberek által, még mindig egy medve. Egy olyan állkapocsal, mely vetélkedik az olyan ragadozókéval, mint a tigrisek, oroszlánok, varánuszok, és még sorolhatnám. Ami még viccesebbé teszi Gugu a panda történetét a beijingi állatkertből 2006-ból, amikor is egy részeg férfi beugrott hozzá egy ölelését, melyre Gugu nem volt vevő, ennek az lett a vége, hogy Gugu és a férfi addig harabdálták egymást, amíg a gondozók szét nem szedték őket. Tudom, hogy a történet az abszurdsága miatt vicces, ám a férfi kórházban végezte, és nem csak sebtapaszokért a bibieire, míg Gugu csak simán morcos volt egy-két napig. Ezt az incidenset leszámítva a Gugu még kétszer érte emberek általi incidens, melyben az emberek húzták mindig a rövidebbet, és mindig a lábukon, mert a panda támadások, vagyis inkább mi a faszért hozod a frászt egy pandára incidensek jellegzetessége a láb harapása az elsősorban növényi diétájuk miatt, mert erejük és méretük ellenére a medvék inkább kerülik az embereket, a pandán meg legszívesebben minden konfliktust is. De amikor úgy néz ki, hogy nincs más megoldás, akkor a pandák nemes egyszerűséggel inkább hagyják a szemükben lévő agresszort rokkant állapotban, mert akkor nem tud üldözni, ezzel megspórolva értékes kalóriákat, plusz mivel az egész életükben bambuszt ropogtatnak, ezért az emberi lábszáropi kettécsettintése a fogaival egy ismerősebb művelet számukra, mint sem a nyakra menni. És ne hagyj el az a tény az elmédet, hogy még mindig az egyik legerősebb harapásról van szó a szárazföldön. Ha elég szerencsés vagy, miután szerencsétlenül a lábad az általában bambusz feldolgozó állkapcsok közé kerül, akkor megúszod egy nyílt röntgenezéssel, röntgengép nélkül. Gugu emellett találkozott és meg lett etetve Donald Trump felesége által 2017-ben, és sajnos idén január 16-án elpusztult 25 évesen a kora miatt. Az incidensek ellenére Gugu egy nagyon szeretett jó fiú volt és büszke apja volt 7 bocsnak, és mind a 3 alkalommal az emberek hibája volt, ami történt. Na de visszatérve Pöttöm Panna panda énethez, telik múlik az idő, és minden alkalommal elkerülöd a halált édesanyád hátsója által. 2 hónapos korodra megtanulsz kúszni, majd 3 hónapos korodra megteszed az első kis bébi lépéseidet, melyeket ha fogságban teszed, akkor minden szőrtelen majom nagy örömmel figyeli azokat. A buta, ám jót akaró muterrel együtt, aki egyébként majdhogy nem bipoláris módon váltogatja folyamatosan a te vagy az én egyetlen napsugaram, ügyü, és éppen eszek bazd meg módot a mindjárt ki lesz elnyírva a legszerencsétlen medve által szintű jogosan mérges életveszély forrása, mert a medve attól még ugyanúgy medve, és egy anyuka ugyanúgy egy anyuka. És ez a kombinációhoz csak a spanyolul beszélő és anyuka kombináció közelíti meg a halálosság ügyében. Ami kell, mert ebben a korban jön meg neked az igény, hogy mindent is csekkolj, meg kezdj el tanulni mindenfélét, csak neked még nincsen meg a méreted és erőd, hogy megúszod a kíváncsiságod árát. Szerencsére, mint korábban említettem, nagyon szépen növekedsz, és szépen lassan egyre kevésbé szerencsétlenebbül mozogsz, és leszel koordináltabb, még akkor is, hogyha pandákról van szó. Ami egyébként nem teljes mértékben csak szerencsétlenség, hanem már most spórolsz az energiával, amennyire csak tudsz, és néha puffanni egy picit a kipárnázott testeddel, no meg gurulni az több energiatakarékossággal jár, mint parkúrozni vagy sétálni. Az életed első fél évét megütő mérföldkőnél büszkén 5 kg-osan szépen és nagyon lassan elkezdesz leszokni anyu tejéről, és elkezdesz próbálgatni a bambuszt, melynek mancsbavétele meglepően egyszerű a bootleg hüvelykujjad miatt, ami erre a célra fejlődött ki. Milyen hasznos és kellemes dolog ez az evolúció, gondolod magadban, vagy nem, mert egy hülye panda vagy. Minden esetre ez a gondolat majdhogy nem instant elillan, amikor a gyomrodba jut a bambusz, és nem csak a rossz tápértéke miatt, hanem azért, mert a kedves evolúció lehet, hogy adott egy hüvelykujjat, ám egy középsőt is, mert a beled és annak baktériumai még mindig jobban reprezentálnak egy ragadozóét, mint sem egy növényevőét.
Ez abban nyilvánul meg, hogy a pandáknak a belei sokkal rövidebbek, míg az általános növényevőknek sokkal hosszabbak. Ez azért van, mert növényt megemészteni és kivonni belőle minden tápanyagot, az több időbe telik. Sőt, rengeteg állatnak érdekes alternatívákhoz kell fordulni a teljes emésztés érdekében. És neked sem instant történik ez a váltás, szóval szokjad meg, hogy körülbelül 1 éves korodig cicis dedósnak fognak hívni, annak ellenére, hogy már eszed a bambusz, mint a nagy gyerekek, és ez csupán szükséglet számodra, és ez teljesen természetes. És itt kezdődik, amikor már nem csak látod, de tapasztalod is a panda élet egy guszta részét, ami nem más, mint a folyamatos ürítés. Nem tudsz számolni, mert egy panda vagy, de megfigyelésed során anyut körülbelül 40-szer látod naponta üríteni. A helyzet nem kellemesebb, ha tél van, mert akkor a melegen tartás érdekében anyu bekeni saját magát, meg téged is azzal az ürítékkel. És nem tudtok hibernálódni, mint a többi medve a pletykák szerint, mert egyébként ők sem igazi hibernálódást végeznek, de lényeg a lényeg, pandaként nem tudsz annyi energiát eltárolni, hogy csak átaludjátok a drámát, amíg leesik a hó, mert így is folyamatosan kalóriahiányosak vagytok, de legalább farsankor megvan a könnyű barna medve jelmez, igaz mindenki csúfol érte, és még büdös is vagy. Bár ameddig anyuval vagy és nem vagy elég nagy, hogy tudj nemet mondani, addig büdös is maradsz télen-nyáron, mivel ameddig nem tudod magadat megvédeni, addig ne is fitogtasd a szagodat. Nem kellemes, de kivételesen anya tudja, mit csinál. Telik, smúlik az idő, és szépen eléred a 8 hónapos kort. Már lassan akkora vagy, mint Péter, ki megvan 1 méter, és 12 kilósan fitogtatod, hogy mennyit tanulsz anyutól, köztük a fáramászást is. Igaz, anyu sem tökéletes abban. Ami viszont nagyon leköt, mert már kezded megérteni, az a hippi életmódban lévő zöld növénytan. Mert annak ellenére, hogy nem a legokosabb állat a panda, ez az alacsony intelligencia minden más felé lehetséges, hogy csak azért van, mert úgy, mint minden egyes amerikai stoner csatorna, minden egyes intelligencia pontjukat a zöldség tanulmányozásába fektették, a maradékot meg abba, hogy az adott zöld növényel nyugizzanak. Lehetséges, hogy normál körülmények között minden kívülálló csupán zöld zsírkréta majszolónak néz, főleg mert a bambuszban cián van, és körülbelül 55-60 mg-nyit fogyasztasz belőle naponta lebontatlanul, mely legtöbbünknek egy halálos dózis lenne, ám megjegyezném, hogy ha ész nélkül zabálnád, akkor akár a pöttöm panna panda énetként is veszélyes lehetne, annak ellenére, hogy a pandák beleiben megtalálható egy baktérium, ami lebontja a ciánt. És itt jön be a zöldtan, amit anyutól tanulsz, mert szépen lassan megtanulod, hogy melyik bambuszfaj melyik részét érdemes fogyasztani a napszaktól függően, mely miatt nem nyelsz halálos mennyiségű ciánt, hanem megmarad azon a szinten, amit a gyóhát bacjai probléma nélkül le tudnak bontani, illetve itt tanulod meg, hogy hogyan tudod megállapítani, hogy melyik bambusz, melyik része a leglaktatóbb. No meg anyuval a területén belül sokat vándoroltok azért, hogy évszakhoz megadott bambusz fogyasszátok, amikben más vitaminok és tápanyagok vannak, ami nem sok így sem, de eléggé professzionálisan optimalizáljátok, amit tudtok. Az életed nagyrészt ilyen nyugizással telik még kb. 10 hónapon át anyuval, amikor is 18 hónaposan már nincsen szükséged tejre, már átmentél totál zöldfogyasztóba, és meg vagy elég nagy annak érdekében, hogy elköszönj anyutól. A bambuszerdőben kinézel magadnak egy területet, körbeszarod, hogy ezt tudasd másokkal is, és ameddig csak te vagy meg a mindent elnyelő zöld táj, addig minden nyugi. Ha viszont valakinek ez nem tűnik fel, és belép a területedre, akkor igazából nem történik semmi, ameddig nem szívózik veled, kivéve ha egy túl incsiklandóan kinéző pici, vagy sérült valami teszi ezt, vagy ha egy másik panda. Ha viszont a harmadik dolog történik meg, akkor simán lehet annak balhé és pofoszkodás a vége, amit egyikőtök sem akar Isten igazából, mert nincs erre energiátok, meg a bambuszerdők rohadt nagyok, de megtörténhet. Még eltelik jó néhány év, és 6-7 évesen egyik tavaszi napon realizálod, hogy basszus, az a rohadt kecske nem is jött rá, hogy nem vagyok csajból. Csajok. Bezony, elérted azt a kort. És igen, kedves óriás panna panda, énedet egészen eddig csajnak hívtam, annak ellenére, hogy tisztában vagyok azzal, hogy egy kolbászparti van a videóimban, de ezzel igazából szívességet tettem, mert legalább a nevedben ezzel lett egy nagy P betű. Ahogyan mondtam, eléggé sok szerv összement a testedben azért, hogy tudjál bambuszt tenni főállásba, és ebbe beletartozik a félig belsős libegőd is, és tekintve a termeteidet, a mancsaidat, amin a üvelykujjai csak bambusz markolására alkalmasak, sok sikert a lyukra találáshoz. Nem beszélve arról, hogy az antiszoc fejeddel jobb, hogyha kapkodsz, mert a nálad már korábban érő minimum 4-5 éves pandajányok maximum kemény 3 napig hajlandóak neked akár esélyt is adni. Ezzel elértünk az előzményekhez, amiről mondtam, hogy beszélünk majd később, de ahelyett, hogy csak elköszönnék és hagynám, hogy azt higgyétek, hogy a pandákat csak a szőrtelen majmok tartják életben, így a végén a szöges ellentétjéről akarlak titeket meggyőzni. Igen, a pandák nem a túlélés mesterei, de ha ez megnyugtat, a legtöbb állat nem az. A
A legtöbbje megelégedik azzal, hogy passzolja a következő generációnak a DNS-ét, és a többi dolog az csak New Game Plus, vagy csak DLC content. És ne feledkezzünk meg arról sem, hogy a kiemelkedően okos állatok is, mint például a varjak, csupán egy 7 éves gyermeki szintjét ütik meg. Bár én ezt 10 évvel ezelőtt felvittem volna, tekintve, hogy mennyi és milyen degeneráltakba volt szerencsétlenségem belefutni. A pandák a maguk kis világában kinőtték magukat egy olyan helyre, ahol nem nagyon probléma nekik az, hogy életben maradjanak, még ha egész nap is kell enniük, a bambuszok nem nagyon mennek sehova, gyorsan nőnek, és nem nagyon eszi el előlük senki, amíg mindenki a területén belül marad. Igaz, néhány nagyobb macska itt meg ott képes őket kalóriává változtatni, de alapjáraton a pandáknak nem probléma a túlélés és fajfenntartás, de akkor mi a fenért van az, hogy még állatkertekben is... Ki hitte volna, hogy azok, akik elkezdték mondani, hogy egy bizonyos faj nem alkalmas a túlélésre, az indok, amiért kihalófélben voltak, mert míg a pandák nem a legkecsesebb dolgok, számukra csupán egy bambuszerdő kell a túléléshez. És mi az, amiben rohadtul profik az emberek? Más állatok élőhelyének pusztítása? Elvileg több ezer éven át már csak bambuszt tettek, és tökre jól megvoltak, olyan szinten, hogy kaptak egy hüvelykújat bambuszfogás és tartásra, és még az umamizelő receptoraik is kilettek kapcsolva. Tudjátok, amitől finom a hús. Aztán a semmiből jönnie kell az embernek, hogy megmentsék őket? Ja, nem. Illetve valaki szóljon már óriás pálpandának, hogy nem kell annyira sietnie tekintve, hogy a pandapárzás nemes egyszerűséggel nem úgy működik, mint ahogyan gondoltuk a fogságban tartott pandák miatt. Igen, egy nőstény panda 2-3 napig akar hacacárét, de ezelőtt általában van egy hétig tartó több hímből álló viatal sorozat, ami olyan neki, mint egy szadista előjáték. Meg kiegyensúlyozza a kisebb himbilimbit, mert egyszerűen addig próbálkoznak, amíg nem jön össze a vágytól fűtve, mert a férfi fél ezt megnyerte, és a csajszi be van indulva a tesztoszteron szaktól, és nem fogja a legelső labda elterelni a figyelmüket. Aztán csodálkozunk, amikor ezek nincsenek meg, azt emiatt nincsen bébigyártás. És saját degenerált módunkon próbáljuk elérni, hogy hancurozzanak. Addig a pontig, amíg pornót nézettünk velük, meg viagrát is adtunk nekik. Meg egy másik dolog, amire valahogyan nem jöttünk rá az állatkertben tartott pandákkal kapcsolatban, az az, hogy egy magányos állat lehetséges, hogy a párja magányában akarja a leginkább ilyen privát dolgokat csinálni, nem pedig amikor egy csomó kopasz majom folyamatosan zajong, főleg a fiatalabbak dobhártya pukkasztó módon ok nélkül. Ebben az egészben az a legviccesebb, hogy a legjobb az lenne, ha békén hagynánk őket a vadonban, miközben csak bővítjük a természetes lelőhelyeiket, melyeket mi pusztítottunk ki. De annak ellenére, hogy már nem is veszélyeztetett faj, még mindig próbáljuk őket megmenteni, avagy azért is szaporítani, mert aranyosak, illetve mert Kínának hatalmas nagy sarokcsiszoló, meg pénzbevétel más országoktól, hogy még vannak. Az, hogy egy csomó invazív faj leledzik helyeken, ahová nem valóak, és éppen kihalás szélére rakja az otthon őshonos fajokat, mert nincsen természetes ragadozójuk, meg egyéb olyan dolgok, amikbe bele kéne nyúlni, mert ugyanúgy mi okoztuk. Kit érdekel? Mielőtt valamilyen youtuber hasonlásnak hívsz, próbáld meg mindet eltalálni a tévéműsorokkal együtt, amiből jött a sok évnyi inspiráció. Igen, ez egy formája annak, ahová szeretném vinni a csatornát, ha egyszerű gyors videókról van szó, amiket nagyobb videóesszék között posztolnék, mert már kisgyerekként többet néztem a National Geographic állatos dokumentumfilmjeit, mint sem a Minimaxot. Egyébként, ha kíváncsi vagy arra a videóesszé formátumra, akkor nézd meg az előző videómat. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és fejeld meg a feliratkozást a csengővel együtt. Ha valamit elbasztam, vagy netán valami tény elavultá vált, akkor nyugodtan szólj, csak azért csatolj hozzá valami hivatalos forrást is, és ne csak azt mondd, hogy a mama mondta, mert azt csak a Netflix fogadja el tényként. Discord szerveremhez link a leírásban, további kellemes estét!